hello, sziasztok! Ma egy kicsit komolyabb témai videóval készültem, és egy olyan jellegű dologgal, amiben szeretnék nektek esetleg segíteni, és épp azért szeretném, hogyha több emberhez is eljutna ez a videó, azért, hogyha megnézted és tetszett, akkor légy szíves, osszad is meg, vagy valami ilyesmi, mert másképp nem igazán jut el az emberekhez. Ugye, amikor elkezdtem videózni, akkor beszéltem nektek a szociális fóbiámról, és pont ezek miatt, a komolyabb dolgok miatt gondoltam úgy, hogy a csatornámba beleférne más ilyen jellegű dolog is. Úgyhogy a mai videóban a körömrágásról szeretnék beszélni, mert tudom, hogy milyen, én is átéltem, és próbálnálak titeket ellátni néhány tippel, hát ha valakinek segíteni fog. De először is beszéljünk arról, hogy miért rossz dolog a körömrágás. Először is ugye ott van az a dolog, hogy kórokozókat juttathatunk a szervezetünkbe, azáltal, hogy a koszos, mosatlan kezünket a szánkba vesszük, és ugye az még csak egy dolog, hogy megmosod a kezedet, de ez még nem garantálja azt, hogy tényleg sikerült is szépen eltakarítanod mindenféle bacillust, mert ugye az orvosok sem véletlenül mosakodnak be olyan hosszú ideig, és olyan aprólékosan és alaposan, úgyhogy ez egy elég veszélyes dolog lehet. Amellett, hogy összeszedhetsz ilyen kiütésekkel járó dolgokat, még sokkal komolyabb dolgokat is összeszedhetsz, ami nagyon nem jó. Tehát amellett, hogy a körömrágás ugye egy nem szép dolog, nem esztétikus, ahogy a körmök lerágva kinéznek, amellett még veszélyes is. Tehát ez egy nagyon fontos ok, hogy miért ne rágd a körmödet. A másik, ugye, amit említettem, az pedig az, hogy rettentően csúnya is az, hogyha valaki rágja a körmét. Ugye van az, amikor lerágod, és még nem olyan vészes, de vannak, akik rettentesen lerágják, és tényleg már szinte eltűnik a körmük. Ugye nagyon sok ember, hogyha megkérdezitek, hogy mi az első dolog, amit megfigyel egy másik emberen az első találkozásnál például, akkor nagyon sokan azt mondják, hogy a kéz. És azért a kéz ápoltsága szerintem eléggé fontos, meg ugye a kinézetéről sok mindent meg lehet állapítani, és azt is, hogy például valaki sokat dolgozik ilyen kerti munkával, vagy ilyesmi, a gitárosok kezét is fel lehet ismerni általában. Szóval ez egy eléggé olyan dolog, hogy érdemes rá odafigyelni, mert első látásra is sok mindent meg lehet róla mondani. Ugye például valakivel kezet fogsz, akkor is látja a kezedet, ugye a boltba fizetsz, akkor is szem előtt van a kéz. Én is sokszor meg szoktam figyelni az eladóknak a kezeit, körmeit, stb., hogy mennyire figyelnek rá oda. Nem igazán csak erre figyelek meg, hogy ez nekem hű, de milyen fontos, de azért mégiscsak ott van szem előtt, és mégiscsak látja az ember, hogy néz ki egy másik embernek a keze. Visszatérve a kézfogáshoz, szerintem rettentően undorító belegondolni abba, hogyha valaki rágja a körmét, akkor ugye kezet fogsz vele, és rögtön abba gondolsz bele, hogy lehet, hogy 5 perccel ezelőtt még a körmét rágta, és te most éppen a nyálas kezét fogdosod, ami szerintem rettentően undorító, de lehet, hogy ez csak nekem undorító, mert én eleve undorodok az ilyen nyálas dolgoktól, mármint konkrétan magától a nyáltól, és nem szeretem, hogyha valaki összenyálaz, attól is rosszul vagyok, hogyha valaki köpköd az utcán, meg ilyenek, és szerintem abba is rossz belegondolni, hogy valaki az összenyálazott kezével fogja meg a te holmidat, vagy bármi ilyesmi. Szóval szerintem ez is akár egy ok lehet az ellen, hogy rágd a körmöd, de ez inkább a másik emberek szemszögéből úgymond kellemetlen. És ugye, mint mondtam, én is rágtam a körmömet nagyon-nagyon sokáig. Én nagyjából olyan talán óvodás, általános iskolás koromban kezdtem el rágni, és olyan 16 éves koromig rágtam is folyamatosan, és egyszerűen nem tudtam leszokni róla. Ugye a körömrágásnak nagyon valószínű, hogy több oka is van, de én csak a szorongás és izgulás miatti körömrágást tudom felhozni, mert nekem amiatt volt. Ugye szociális fóbiám is kialakult az általános iskolás éveim alatt, meg izzadós is lettem, és akkor még ott volt mellette a körömrágás is, ami ugye több okból is kialakulhat, tehát vagy amiatt izgulsz meg, szorongsz, hogy most a suliba milyen jegyeid vannak, vagy esetleg amiatt, hogy bántanak a suliba, vagy szekálnak.
És nekem ez így mindkettő meg volt, de ugye szorongatsz azért is például, hogy a munkahelyeden hogyan teljesítesz, vagy bármi ilyesmi, vagy esetleg sportban hogyan teljesítesz, ha mondjuk sportoló vagy. Tehát bármilyen nyomás miatt szerintem ez így kialakulhat, és nagyon nehéz ellene tenni. És akkor most szeretném veletek megosztani azokat a tippeket, amiket én így próbálgattam, és hallottam, olvastam, és azt is, hogy nekem mi vált be. Az első az nem más, mint ezek az ecsetelő cuccok, amit rá kell kenni a körmödre és a köröm körülötti bőrre, és nagyon rossz íze van, ezáltal, hogyha a szádba veszed az ujjadat, akkor ez így visszatart attól, hogy lerágd a körmödet, mert nagyon rossz az íze, és biztos, hogy rögtön el fogsz menni inkább szájat mosni, meg minden. Úgyhogy ezt érdemes lehet kipróbálni. Az egyik ismerősömnek ez úgy emlékszem, hogy bevált. Nekem ez nem segített, mert azt hiszem, hogy nem volt eléggé erős talán ennek a cuccnak az íze. Ilyen paprikás, keserű valami volt, és egyszer bekentem vele a körömet, de aztán amikor mondjuk kezet mostam valamiért, akkor már elfelejtettem újra visszakenni, és így megint rágtam a körömet. Tehát ez csak akkor jó, hogyha nem feledkezel meg róla, meg hogyha tényleg odafigyelsz arra, hogy mindig be legyen kenve. De ennek van egy hátulütője is egyébként, hogyha mondjuk így éppen eszel és meg akarod nyalni az ujjadat, mert le akarod nyalni róla a kaját, vagy ilyesmi, akkor is érezni fogod ezt a rossz ízt, és szerintem ez nem valami kellemes. De itt azért be lehet vállalni azért, hogy esetleg sikerüljön a körömrágásról való leszokás. A következő tippem az a septapasz. Nem azt mondom, hogy ragaszgass be az összes körmödet septapasszal, hogy ne tudjál hozzáférni, de ki lehet próbálni, hogy akár csak az egyiket beragasztod, akkor még ott van a többi, hogy lerágjad azokat, de szerintem az sokat fog segíteni, hogyha legalább egy körmödet sikerül megnöveszteni, és akkor látni fogod, hogy hogy nézne ki, hogyha nem rágnád. És nagyjából én is így szoktam le, de majd mindjárt elmondom, hogy végül is hogyan volt ez. Szóval lehet, hogy ez segíteni fog, hogyha nagyon drasztikus lépésre szánod el magad, akkor nyugodtan ragaszd be az összes körmödet, de szerintem az még idegesítőbb lesz, hogyha ott van rajta valami, és akkor azokat fogod lerágcsálni, mármint a ragasztót, meg letépkedni, és hát elég hülyén néznek, hogyha az összes körmöd be lenne ragasztva, de nyugodtan próbáld meg, ez a te dolgod, és nem kell, hogy zavarjon, hogy valaki más mondjuk emiatt kinevelt, hogy minden körmödet leragasztottad. Ez a te dolgod, és megoldod, és nem kell senki mással foglalkozni. A következő dolog az elhatározás. Ez a legfontosabb, mert ha tényleg elhatározod, hogy le fogsz a körömrágásról szokni, akkor már sokkal könnyebb dolgod van. Lehet, hogy így is nehéz lesz ellenállni, hogy ne rágd le, de nekem is ez vált be, mert találtam egy okot arra, hogy leszokjak erről, ugyanis akkor tájt volt egy barátom, akit nagyon szerettem, és neki nagyon tetszettek az ilyen elegáns, gót, vámpíros lányok, és úgy éreztem, hogy ebbe az image-be nem fér bele az, hogy nekem ne legyen rágva a körmöm, és mindenképp szeretne volna hosszú és nagyon hegyes körmöket növeszteni, és a sikerült is egyébként később, és emiatt én úgy döntöttem, hogy akkor jó, leszokok róla. Tényleg nehéz volt, és először csak a kisfiamon tudtam megnöveszteni a körmömet, és akkor így jöttek utána a többiek is, de ugye mondtam, hogy először láttam, hogy hogyan növekedik a kisfiamon a köröm, és ez tök sok erőt adott ahhoz, hogy a többit is megnöveszem, mert láttam, hogy tök jól néz ki, tök hosszú, állandóan birizgáltam, nézegettem, meg minden, szóval tényleg így adott egy löketet abban, hogy leszokjak. És akkor, amikor ez így már sikerült, akkor már többit is nagyjából sikerült elkezdenem növeszteni, és ez tök jó volt, és tényleg nagyon kellett nekem az, hogy ott legyen előttem, hogy ott lebegjen előttem az, hogy szeretnék így kinézni, meg úgy kinézni, és hogy kellett az egész képhez az, még hogy a körmöm is így jól nézzen ki. Szóval igen, de nem muszáj most ilyen vámpíros külsőről beszélni, szerintem egy átlagos csinos lány is sokkal jobban néz ki, hogyha szép ápoltak a körmeim, mint hogyha tövig le van rágva. Ha neked is olyan gyenge körmöd van, mint nekem, akkor érdemes beruházni egy-két ilyen körömerősítő körömlakra. Ezek nem olyan drágák, és
Egyrészt egy védőréteg lesz a körmödön, másrészt pedig vastagítja valamennyire, meg erősíti a körmöt, ami jó, hogyha szeretnél tényleg hosszú körmöket növeszteni, bár nekem még mindig nagyon gyengék a körmeim, és ettől függetlenül mégis hosszú, de ebbe az is beletartozik, hogy nagyon vigyázok rájuk, legalábbis próbálok. Így is sokszor letöröm, és akkor mindig nyafogok, hogy jaj, már megint letört a körmöm. De egyébként elviselhető, szóval nem vagyok emiatt olyan hisztis, mert tudom, hogy visszanő, csak várni kell rám. Szokott zavarni, hogy az egyik köröm több hosszú, a másik meg totál le van törve, mert azért amikor az embernek ilyen elég hosszú körmei vannak, akkor nagyon látványos, hogyha az egyik sokkal kisebb. Na de mindegy, most egy kicsit elkanyarodtam a témától. Szóval igen, érdemes venni ilyen körömerősítőket, amellett pedig érdemes szedni mellé még ilyen vitaminokat, amik a köröm, a bőr és a haj egészségéhez járulnak hozzá. Még egy tipp, nem tudom, hogy ez esetleg beválhat-e, de ha esetleg kifestitek a kis lerágott körmeiteket, de valami nagyon brutálisan pepecselős módszerrel, meg nagyon szép mintával, igaz, hogy kicsi a körmöd, de a lehető legbonyolultabb mintával kifested, és akkor ez lehet, hogy segíteni fog abban, hogy ne akard annyira lerágni, mert ott lesz a gondolat, hogy ezen te rengeteget dolgoztál, és akkor miért rágnád le, azzal tönkretennéd a gyönyörű szépen megfestett körmödet, tehát nem tudom, hogy ez beválhat-e valakinek, de lehet, hogy igen, lehet, hogy nem. Érdemes ezt is megpróbálni, sőt, érdemes a többi tippel egybe gyúrni, kivéve a raktapaszos tippel, mert az úgy kicsikét fölösleges lenne, hogy leragasztod és alatta meg ki van festve, mert úgy se látszik. Esetleg még érdemes lehet próbálkozni műkörömmel is, de nem az ilyen felragaszthatósakkal, hanem az igazi épített műkörömmel, mert azt nem igazán lehet lerágni. Bár sajnos hallottam már olyan, hogy valaki azt is lerágta, de ettől függetlenül meg lehet próbálni, mert ugye az, amíg fent van, ami jó pár hét, addig lehet, hogy nem igazán tudnál körmöt rágni, és akkor így le is tudnál róla szokni. Nem tudom, hogy ez beválna egyébként, szerintem mindenképp, de hogyha hajlamos vagy azt is lerágni, akkor ez a tipp nem neked való. De szerintem, hogyha valaki olyan készítés érez, hogy még a műkörmét is lerágja, az szerintem már elég durva, és hát lehet érdemes akkor már pszichiáterhez fordulni, mert ugye ez a szorongás miatt is lehet, meg ugye az izgulás, meg ilyenek, amiket az elején elmondtam. Tehát lehet, hogy akkor egy gyenge nyugtató például többet segítene, mint ezek a módszerek, amiket most itt felsoroltam. De hát ugye minden eset egyedi, szóval nem biztos, hogy neked éppen pszichiáterre lenne szükséged. Lehet neked egy kis akaraterő is segítene például. Motivációnak egyébként vehetsz egy nagyon-nagyon drága körömlakkot, ami mondjuk egy ilyen álomszín neked, és akkor úgymond ott lesz előtted egy cél, hogy azt használhassad majd, viszont addig nem kened fel a körmödre, amíg le nem szoktál a körömrágásról, és akkor ez egy ilyen kis motivációként így elmegy. Érdemes egyébként képeket nézegetni a nagyon durván lerágott körmökről, még a saját körmödnél durvább témáról, meg elolvasni olyan cikkeket, amik arról szólnak, hogy ilyen meg olyan betegségeket szedtek össze a körömrágás miatt, meg ugye elfertőződött körmök, stb. És akkor ez egy ilyen negatív elrettentésképpen, és emellett érdemes nézni szép, ápolt, megnövesztett körmökről is képeket, hogy ugye legyen előttünk egy ilyen pozitív példa, és ne csak a rossz. És akkor így ugye ott van az, hogy milyen rossz lehetne, de látod, hogy milyen jó is lehetne. Na hát, ennyi lett volna ez a mai videó, remélem tudtam segíteni, és tényleg örülnék, hogyha megosztanátok a videót, hogy eljuthasson minél több olyan emberhez, akinek szüksége van ilyen jellegű segítségre akár, meg ilyenek. Úgyhogy köszönöm szépen a figyelmet, sziasztok!